úgy, hogy elszakadt. A nadrágom! Már azt hittem, hogy rég mindenkit megnyertem. Aztán mégis tudtam, vesztettem. És Szandi most már rám se néz, meg lehet. A nadrágom sajnos megrepett. Nagy Leri idejött és legyőzte, hát így lett bohóc belőle. És kitáncolna egy ilyennel, ki a nadrágját most szétte el. Már megbántam, hogy ezt a dolgot csináltam. Az is fáj, hogy ilyen vagyok. Mert magányosnak lenni olyan veszélyes, mintha éget a nap, éget a nap. Megígérem, soha el nem felejtem, a leckét tudom, figyeljetek. Hát maradj hű mindig magadhoz, hiszen győznöd csak így lehet. Táncolhatsz majd. Szandi! Úgy van, ahogy énekelted. Ha a barátom akarsz lenni, csak légy önmagad. SpongeBob, mindenben igazad van. Kaphatok egy autogramot? Megtisztelsz, Larry?